Érdekes szelep problémába ütköztem. Egy RB25-ös Nissan Skyline-nak a hengerfejét rakom rendbe, és tuningolom egy kicsit, aztán nekiálltam a szívószelepeket köszörülni, és észrevettem egy érdekes dolgot. Houston, we have a problem. Nem tudom, mennyire látjátok, de gyárilag szar mind a 12 darab. Tehát a gyári RB25-ös Nissan Skyline-ban, ami már 30 éve működik gyakorlatilag, gyárilag selejtes szelepek vannak. Meg lehet őket csinálni, de ugye ez, főleg, hogyha tuning szempontból nézzük, hát biztos lehetsz benne, hogy nem segít, hogy a szereptányérnak a két különböző oldalán teljesen másképp áramlik a levegő, mert hogy a melléket ábra mutatja, látjátok? Tehát a 45 fokos szalag, annak konstans a szélessége, de fölötte. Teljesen szar. Itt a kupacból elővettem még egy szerepet, nézzétek, tehát ezen már a 45 fok sem jó. Tehát itt nézd meg milyen vékony, és itt nézd meg milyen széles. Gyári Nissan szelep. Ezt ők így kiadták. Így néz ki, hogyha csak a 45 fokot köszörülöd meg, tehát egy átlagos hengerfejeshez elviszed, és ő ennyit csinál vele, nézd meg a 45 fok fölöttit. Tehát a fényes felület fölötti részt. Itt széles, itt meg már nincs belőle semmi. Ilyenkor van az, hogy amúgy ez egy jó tuning cucc, hogyha egy úgynevezett backcutot, tehát egy ilyen hátsó második szöget is marsz a szelepre, na ennél a szerepnél ez gyakorlatilag a kötelező felújítás része, tehát látjátok? A második szöggel, azzal, hogy még egyet köszörültem rajta, nem csak jobbá tettük a szelepet, hanem konkrétan a gyári hibáját is kijavítottuk, úgyhogy az összes szívószelepet így fogom megcsinálni, és ezzel nem picit javítunk az autónak a teljesítményén, hatásfokán, és úgy mindenen, mert hogyha jobban áramlik befele a levegő, akkor mi lesz nekünk több? Lóerőből.